Egészen elképesztő, hol tartanak manapság a LED-es projektorok, hogy milyen fejlődésen mentek át az elmúlt néhány évben. A fényerő az 5-szöröse a korábbiaknak, a hang meg már sokkal jobb, mint egy lapos tévé esetén, és megjelentek az okos funkciók is. A mai videóban az év egyik legjobb LED-es projektorát fogom bemutatni nektek. A Vanbo nálam a formatervezés egyik királya, legalábbis ha projektorokról van szó. Már a korábbi gépei a T2 Max-szel kezdődően azonos stílusjegyeket viseltek, ennek a vonalnak mint egy megkoronázása lett most a Mozart One, a mai bemutatómban szereplő vetítő. A gép arányai maradtak, de nagyon sok minden változott, nagyobb lett a méret és nagyobb a tömege is. A Vanbo Mozart One megkapta a megszokott fényes fekete előlapot az optika köré, de az alatta lévő rész a megszokott lyugacsostól egy elegánsabb vonalakkal tagolt felületre váltott. De nem csak ez a különbség, hanem az is, hogy a Mozart One esetén már kihajtható lábat kapunk, vagyis ez a gép egy egyszerű tripodra már nem tehetők fel, kell neki egy polc vagy egy asztal. Ennek a változásnak prózai oka van, a gép tömege, ami jelen esetben eléri a 3,5 kilót. A burkolat legérdekesebb része az oldalán lévő hatalmas hangszóró. Ez igazából nem is rendes hangszóró, hanem egy passzív membrán, ami mélynyomóként működik, és a gépben lévő 2 darab 8 wattos hangszóró által megmozgatott levegő hajtja. Ezzel el is érkeztünk a Mozart One névadó képességéhez, hiszen a mélynyomó segítségével eddig olcsó projektortól nem hallott hangminőséget kapunk. Megpróbáltam ezt egy külső mikrofonnal rögzíteni, hallgassátok! I'm the director. We're gonna set this man on fire. We're Stokai. We need to keep it super profesh. Profesh is my middle name. You said your middle name was Danger. How do we do, boss? Really? Yeah. Holster that. Yeah, it's holstered. It's done. Forget. You never saw it. Tom Ryder, the biggest action star on the planet, is missing. Talán nem túlzás állítani, a gép ezzel a hangrendszerrel vált igazi házi-mozi projektorrá, olyannál, ami mellé már nem biztos, hogy kell egy külső hangszóró vagy soundbar. Ha már a képességekről beszélek, akkor ideje sorra venni a fontosabb specifikációkat. A hangot tehát már említettem, 2 darab 8 wattos aktív és egy nagy passzív sugárzó dolgozik a gépben. A hanghoz tartozik még a hűtés hangja is, amit a nagy fényerő ellenére sikerült egészen halkra hangolni. A dupla ventilátoros rendszer az intelligens szabályzásnak hála nem lépi túl a 35 decibelt 1 méteres távolságból. A vetített kép natív felbontása Full HD, vagyis 1920x1080 képpont, de megeszi és képes leskálázni, megjeleníteni a 2, illetve 4K felbontású filmeket is. A kép oldalaránya megint szokás szerint lehet 16:9 vagy 4:3-as. A vetítési rendszer ebben a gépben már a Pixel Pro 5.0, ami tovább fejlesztett verziója a korábbi gépekben található megoldásnak. Maradt a teljesen zárt pormentes vetítési rendszer, és maradtak az üvegből készült lencsék. A Mozart One esetén a gyártó egy 5 tagú lencserendszert pakolt a gépbe. Megérkeztek az intelligens megoldások, mint az automata trapézkorrekció, az automata fókusz és az intelligens akadálykerülés is. A rendszerre és a LED élettartamára a gyártó 8 évet ad meg, de ez persze nagyban függ a használat mennyiségétől, ez ilyen minimum érték lehet. Kábeles csatlakozásból a szokásos dolgokat kapjuk, vagyis 1 darab audio kimenetet, egy HDMI bemenetet és 2 darab USB-A csatlakozót. Vezeték nélküli csatlakozásból már az újabbak kerültek a gépbe, vagyis Bluetooth esetén az 5.0, még Wi-Fi-ből a 6-os verzió. Ez azt jelenti, hogy Bluetooth miatt a hangcsúszásával már nem kell számolni, az új Wi-Fi miatt megszűnik a filmek szaggatása, ha rossz a hálózatod. Nem szóltam még a fényerőről, vagyis a fényáramról, mert ugye ez a hivatalos elnevezése a dolognak. Ennél a gépnél már 900 anzit mérhetünk, ez pedig óriási fejlődés az általán először megismert Vanbo vetítőhöz, a T2 Max-hez képest, aminek csak 200 enzi volt a fényereje. A képminőség javítására és a szemünk kimérésére is odafigyelt a gyártó, hiszen kaptunk kékfénycsökkentést és kaptunk HDR10-et is, hogy élénkebb színeket láthassunk. A végére még egy fontos dolog a szoftver, ami ebben az esetben egy Android 9-et jelent, teljes értékű Play Store támogatással. A specifikációban megadott értékek kitűnőek, szerintem már ti is kezditek érteni, hogy miért lett ez a kedvenc projektorom. A specifikáció után jöhet a milyen volt fejezet, vagyis milyen volt használni.
A gép hangját már hallottátok, ez szerintem nagyon jó, tényleg kiemeli a Mozart One-t az átlagos ledes projektorok közül ez a megoldás. A ventilátor hang egyenletes és halk, nem bántja a fület, és hát amúgy is csak addig hallod, amíg el nem indul a film, mert utána a hangszórók bőven elnyomják a hűtés zaját. A kép minőségére sem lehet egy rossz szavunk sem. A 900 ANSI azt jelenti, hogy ennél a gépnél már van értelme a HDR-nek, észrevehetően szebb színeket kapunk. Nem kell teljesen besötétíteni sem a vetítéshez, de ahogy mondani szoktam, a moziban sem világosban ülünk, így otthon is akkor lesz a legjobb, ha sötét van. A kép éles, sötét jeleneteknél nem tűnnek el a részletek, így nem gond, ha éjszaka történik az esemény, vagy esetleg az űr sötétjében, nem maradsz majd le semmiről, úgy, mint esetleg egy gyengébb fénnyel rendelkező vetítő esetén. Amiben bele tudok kötni a szokás szerint a szoftver. A gép ugyan jó pontként megkapta a teljes Play Store támogatást, de cserébe elvesztette a Widevine L1 minősítést, így például Netflix esetén nem kapjuk meg a Full HD felbontást. Magával a szoftverrel amúgy nincs gond, a gépbe pakolt hardware elegendő az zökkenőmentes működéshez. Nálam nem működött jól az akadálykerülés sem, az automata trapéz meg csak akkor, ha nem volt túl éles a vetítési szög, és a fókuszon is mindig tudtam egy picit finomítani. Ezek igazából jelentéktelen problémák, mert a vetített képet eddig is kézzel állítottam a vászonhoz, szóval ez szerintem végül is nem nagy kaland. Összegezve az eddigieket, véleményem a Vanbo Mozart One-ról a következő. Maga a vetítő, a fény, a hang, a mozi élmény, tehát maga a hardware tökéletes. Én elég nagy 100 szoros vászonra vetítek 315 centi távolságból. A kép mérete természetesen változtatható a szoftverből, így nekem 3,5 méteres távolság miatt össze kellett egy picit húznom, hogy ráférjen a 100 szoros vászonra. Az a tippem, hogy ilyen távolságból nagyjából olyan 120 colt fogsz tudni vetíteni. De a 100 coll sem kicsi, nagyjából 240 centi, ez azért pedig már elég nagy képméret. A vásznamnak sajnos nem túl jó a minősége, elég sok fény megy át rajta, ami pedig átmegy, az nem jön vissza a szememhez, és ez azért nem túl jó. Ennek ellenére a kép minőségére vagy a fény erősségére abszolút nincs panaszom, egy drágább vászonnal valószínűleg még jobb lenne. Egy mondatban összefoglalva tehát a dolgot, a hardware nálam olyan 95%-os, a szoftver meg inkább csak olyan 60 a Widevine L1 hiánya miatt. A gép ára véleményem szerint jó, vagyis a tudásához képest jó, ezekért a képességekért hazai beszerzés esetén jóval többet kéne fizetned. Kuponnal ez az ár közel 100 000 forintig csökkenthető. A kuponkódot és a linket meg fogjátok találni a videó leírásában a YouTube-on. Köszi, hogy megnézted a videót, hamarosan jövök majd egy következő teszttel, addig pedig legyetek jók!